Üdv mindenkinek, Russell Crowe vagyok, ez pedig a bunyózni óra szám. Ma is sok mókában lesz részünk, utazgatunk majd mindenfelé, és keressük a... Hey, mi az anyádat képzelsz magadról? Simán besétálsz a felvételemben, tudod, hogy ki vagyok én? Elnézést, én csak... Pofát befogod, köcsög! Dögölj meg, anyádat van! Állj fel! Állj fel, te kis for! Harcolj, bazze! Nézze már, mondtam, hogy nem... Na, kezdetnek nem is rossz, ugye? De ahogy mondani szoktuk, hogyha még több bunyóra vágyunk, utána kell járjunk. Hol verhetnék még embereket, Trombi? Remek ötlet! Trombi azt mondja, próbáljunk szerencsét a távoli Kínában, amely a Föld egyik legrégebbi civilizációja. És amennyire tudom, tök jó bunyósok. Úgyhogy nyomát! Megmaradhatok, Ró? Nézd már, ez rettünk, Ró! Nézd már, blá, blá, blá! Miért nem mondtad el ide a picsába, te hülye fasz, kurva, bazd meg! Itt vagyunk tehát a híres, nevezetes Kínában. Ezek a kínaiak akár 1,5 méteresre is megnőhetnek, és bunkó közben a lábaikkal is ütnek. Megpróbálunk közben férkőzni hozzá. Figyelj már, az Russell Crowe! Figyelj már, az Russell Crowe! Figyelj már, ne! Kicsit túl közel is merészkedtek, mert most láthatóan megijedtek. Ezt a nyakukon felágaskodó apró szőrszedből lehet megállapítani. Hölgyeim és uraim! Tisztelt nagy érdemű! Következzék a két felforgató, polgárpukkasztó! Mindjárt, de Hajima! Nem vagy sushi! Bonsaiból! Hát, bunyozni akartok, mi? Azt hiszitek, van esélyetek? Gyönyörű! Maradba ez bonsai! Bonsaiból! Mi lenne, a segged lukát figyelgetnétek, panik köcsög? Akarsz te is, köcsög? Hagyjad! Rohadt indiaiak vagy, mik vagytok ti? Egy kis dalomol vidám, ha bunyózok orraszám. Szerintetek miért agyal meg mindenkit? Nincs is jobb befoglaltság, mint bunyózni orraszám. Nos, magát a rákot nem találtam, de van itt egy férfi, akinek rákja van. Dögölj meg rá! Dögölj meg! Anyádat van! Képzeljétek, Trombi most Észak-Amerika legjobb bunyós helyére hozott el, Brooklynba. Egy csomó kisebbség él itt, akik nagyon nem csípik a fehéreket. Nézzük meg közelebbről. Gyere, Trombi! Jól látom, itt most feketék és puertorikóiak vannak. Látják a színes fejpántokat? Ezek azt jelzik, hogy melyik bandához tartoznak, hogy kikért hajlandóak bunyózni. De figyelj már, az nem a radiátor gyerek? Hol? Ott a hajó mellett a bozótban. Ne, szerintem ő az. Úristen, a radiátor gyerek! Fú, remélem is láttam színét! Mi lenne, hogyha magatokat nem látok, mint egy parasztok, mi? Na, most látok, mint a fasz vagy bunyóztok! Baszki, most szétütlek!
Úgy bunyoztok, mint egy büdös norvég rákás bazzeg! Ez itt a floridai Keys. Egy szigetcsoport alig néhány mérföldre a... Hey, egy pillanat. Egy perce még Brooklynban zúztam a parasztokat. Mi lett velük? Az a tetüláda vágó. Direkt kivágott a brooklyni balhélból. Trombi, én most szétütöm a fejét. Ki az anyádnak képzeled magad, bazd meg? Vágónak. Tudom, hogy a buzivágó vagy, geci. Úgy értettem, hogy milyen jogon vágod meg az én brooklyni jelenetemet. Higgadj már le, a rendező volt. Az én bunyom egy költészet, köcsög. Senkinek nincs joga az én bunyomat lerövidíteni, világos? I am the champion.